Sziasztok, én Égő vagyok, és itt van velem Leránt. Sziasztok! Most a Restoncraft Sky PvP 8-as szerverén fogunk játszani, és ez az első videóm. Megpróbálom ilyen 2-3 percesre, mert még ma fel is akarom rakni, de ígérem, hogy lesznek hosszabb vidék is. Nagy rész beszélni fogunk, PvP szerintem nem lesz annyira, attól függ, hogy jönnek-e át hozzánk, És de hogyha, inkább ismertetném, hogy mi hogy van. Mondjad. és hogyha tetszik ez a Skype PvP, akkor gyertek ide játszani. Igen, Ide spawnon van is. free diaszet, enchantolt, VD3 súlyt 2, meg kard is, ilyen kis gagyi, OP-t keresni kell, de mondjuk tűzállóság, meg gyorsaságpot is van a spawnon. Amit tudnotok kell, lényegében annyi lenne, hogy én szeretnék csak Restoncrafton játszani, hogyha szeretnétek, akkor átmegyek másik szerverre is, mert hajlandó vagyok rá. Akkor így most még mit kéne mondanom? Ja igen, csak Minecraft videók lesznek, én csak azokat szeretnék, másokat nem is tervezek. Nagyon állnak. Itt egy Ott egy gyerek. gyerek. Átjöttem, ház. Ott van mögötted. Ne, azt leugrok. Isten. Jól van, ezt kiírom vagy mi leírásba. Fajlok. Miért te mit csinálta? Csak én estem le. De lesz még több. Elviszed? Na, Hát az lehet. jó, meghalt. Szóval lényegében így most gyorsban ennyit kell tudni a csatornáról. Több videó is lesz, csak most nincs időnk feltölteni, ezért ezt a kis videót így megcsináltam. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok! Sziasztok!